Elindult. Addig nem dumálok, amíg lejátszod a videót. Ja, lejátszom a videót majd, de majd közepén, amikor már lesznek emberek. Jó? Ja, okés. Egy kis egyet mehet? Egy pill mindjárt. De indítottad már a streamet? Aha. Várjál, nézem. Gyorsan lecserélem a thumbnail-t benne. Ez a nyémet. Aha. Ja, vagy ja, nem, ez a holnapi. Oké. Akkor ez az a szokásos. Várjál. Valami van. Ja, látom, holnap OG Chapter reményjáték, látom, tök jó. Na, akkor... Sőgumbbal ír Darwin. az de jó név. Nagyon jó név. Hunter Gangnek 24 órás stream azt mondja. Na, meg is van. Let's go, akkor egy kis egy. Csanágy, aha. Hogy lehet nyerni? Úgyhogy Berni csináltam ilyen DC szobát. Van reményjáték nevű szoba a Discordon. Az a ábiszus kóddal vesztek valamit, és azt levideózzátok. Azt lehet. Ez mi van akkor? Na, elmondom. Szóval úgy lehet a reményjátékban részt venni, hogy beírod, hogy support creator kód ábiszushi, majd felveszed telefonnal videó, hogy veszel valamit ezzel a kóddal, bármit, lehet 200 V-Bucks is, vagy egy Battle Pass, vagy bármit vehetsz vele. Ezt levideózod és beküldöd Discordon a nyereményjáték szobába. Mindjárt beteszem a Discord szoba linkjét is az izébe. De hogyha már kérdezték, akkor játszd le a videót, csak fél perces, ez nagyon menő. Jó, elváltam a videót. Kedvcsinálónak. Várjátok, megmutatom, így fog kinézni. 3-2-1 is megy. Jó, meg volt ez is. Meg volt, ugye? Bárni vége van. Ja, annak király, várjál, majd ide írom le a chatbe éppen. Ja, nyomod a izét. Itt van élőbe. Van néz ki élőbe? Várjál, nem is így kéne nézni. Így. Gyönyörű. Na, let's go. Ezt meg lehet szerezni. Mátéka az volt tegnap Brawl Stars-ozni. Szia Mátéka. Az én csatembe? Mátéka? Aha, igen. Csá. Nagyon jó videós, köszönöm szépen. Torda a mezei, amúgy hogy vagyok? Az bizony. Hogy vagyok? Én úgy vagyok, hogy holnap új chapter. Úgy vagyok. Az is egy állapot. Várni kell az új chapter. Nem is új chapter lesz amúgy, hanem új elindult magától. Ja, nem. Jó, igen. Mit mondtam? Elfelejtettem. Jaj, hogy új chapter. Lájkoljátok a streamet. Az nagyon nagy segítség Ábiszusinak, hogyha belájkoljátok a streamet. Az minőség, igen. Te beledisztél amúgy? Itt vagyok. Na mit kell itt? Mi van? Szokásos. Aha. Miért van a sniperem? Ja, emlékszem, már a végén izeltünk, itt trollkodtunk a sniperekkel. Noszkópolgattunk. Pumpshoti kell? Pumpshoti, valami AR. Ez jó lesz. SMG-t lehet hozni? SMG-t, aha. Jó. Várjál. Szólj, ha már. Egy fél másodperc. Jó. Jó.
Már nagyon nem fortiztam amúgy. Ez itt rövidített majdnem. Mondom, falat vitálni neked nem tudok. Meg kell itt mozgatni a dolgot. Itt van bosszú a streambe elvileg. Mindig elfetem a vét. Nem, öreg vagyok én most. Jó, mindegy, mehet. Nem kell vitálni. Várjál, szenzit. Várjál. Valami van. Most kell tartani, legalább jó. Jó, most jobb lett amúgy. Mit csinálsz? Azt mondtad, mehet. De még nem indítottuk el a meccset. Jó, mindegy, Ja, visszaadom azt mindent. Jó. Azt hittem már megírásba. Majdnem. Nem tudom, hogy kell felmenni. De azt Ezt hogy? tisztelem. Nice try. Ilyen kis Betúr, hát nem tartja a falat, azt láttad? Véletlenül izét váltottam? Eget? Igen. De nem hiszem, nem tudom játszani most. Te játszottál azóta amúgy? Nem. Aha. Pics fel. Jaj, hol vagyok? Most. Hol vagy amúgy? Itt. Mászik. De de esek. De jó lett volna felkapni. Azt kapom el. De mert ennyi innen. Nem jó valami most. Mit csinálsz te? Ragd le? Téci. De hol van? De nem annyira lő a shotgunom. Amúgy. De. Mit csinálok amúgy? Működjél. Az mi volt? Jaj, az okos. De úristen! Az mi volt? De miért van 200 HP-re állítva, pedig nem úgy lőttem, hogy ennyi HP-n van. Azt a... De smoothul felmentem. Nem. Ezért jól fúrni amúgy, hogy leesek. Helyet cseréltünk. Nem rakja le, nem hiszem el amúgy már. Mert útba volt az izé, nem? Jó, leesek. Figyelni nem tudok. Működjön már amúgy, léci. Tetszenek ezek a Mr. Savage-es. Szép. Az hogy maxoltalak ki amúgy? Az szép volt. És headshot. Működjön. Nem működjél már. Megint szép. Működjél. Ne, 200 olj. Mi volt? Elég nagy lát. Kicsit elég nagy lák, igen, szerintem is. Aha, azt hitte. Mindjárt kiugrik oldalra megint. Azt nézem, amikor fogja. Hol kell düzíteni.
Hol Hol vagy? vagy? Feletted valahol. Szerintem itt vagy ebbe a dobozba? Aha. De ne! De milyen okos movement volt? Mhm. De hogy vagy ilyen aimbotos amúgy, kicsit szép off team-es susságos oldalon van amúgy. Mondom. Reflex. Ez a Berlin Sushi Reflex. Wow! Milyen minőségű. Ez tetszik. Most. De. Szeretem. Hogy vagy te boxomba? Mindjárt. De nem vált át. Válts már át. Most. Oh. De milyen izén van? Ne! Azt hittem jó lesz. Oh! De mit csinálok amúgy? Miért mászok? Én nagyon nem tudom nem tudom miért csinálom ezeket amúgy. Megértem. Ne. Nice. Grapplerös módszerrel is lehet. Jól van. De hol vagy? Azt mondom felettem vagy. Működj. De elmisszeltem. Most mit misszeltem el? A pofádba lőttem és elrántottam, azt láttad? Egy nagyon óriási klip lett volna. Láttam. Nem hiszem el amúgy már. Én is azt hittem, ott meghaltam. Én vannak az editelek, meg minden, vagy Mr. Savage-et tud néha. 18 damage. De mi ez a bagos? Most. Kinyitja. Kinyitja, hátra jön. Most. Amúgy szép shot. Kaptam abból. Nice. Nem tetszik nekem, hogy játszom amúgy, mert nagyon rosszul játszom. Most jól játszom, csak nem tudom eltalálni az aim az ilyen rotty, ilyen kontrolleres. Azért kell zero buildezni, hogy jó aim legyen. Full box? Oh! Végre editeltem egyet. Azt én editeltem amúgy. De nem a lépcsőmet, hogy így Ja. ki legyen nyílva. De felé full boxoltalak eléggé amúgy. Igen. De a lépcső az enyém volt, és Jó, de ez... azt kellett kieditelnem, hogy lássa le. Jó észés volt. Jaj! Hogy kerültél ide már megint? Ide a jumpscare. Nice. Szeretem, hogy leépíti a kéne. Wow. High ground retake? Szép. Mit csinálsz te? Full box? Elmisz. Látod, hogy full boxolok mindig, és ezt nem hiszem el amúgy már. Csak nem, most nem fog építeni, nem tudok építeni. Zero build 1v1. Oh, szép. Nice. Várjál, olvassunk chatet is egy picit. Ciao, Máté! Sőt, köszönöm a követést, Marci. Nézzünk. Holnap új season, igen, meg új map, mindenféle dolog. Srácok, én kérhetek egy Cső, dolgot, olá, az- Máté. Aki nézi a streamet, az dob rá egy lájkot, létszi? Ez hatalmas segítség. Nagyon, Cső, Optimus, Gumball and Darwin. nagyon itt Mi a vannak. helyzet, srácok? Holnap jön a Fortnite-ba az új season vagy chapter. Mit tudunk a holnapi eventről? Nem tudom, majd nézem. Streamál, ja igen, nem tudom. Hát.
Te bro, mit csinálsz? Hogy kell lendíteni? De most gyere újra, és akkor jó lesz. Ja, Te vagos vagy. Hol? Én is vagos vagyok. új, ez szép. Ilyen kis Savage. Savage kilikelte a telefonszámát, és ilyen Igen. magyar emberek hívogatták, azt láttad? Láttam. Bro, people from Hungary are calling me. A magyarok azok miért ilyen jók ebben is? Igen, olyan boxot csináltam, amit még nem láttál. Jaj! Ilyet boxot csináltam. Olyan full boxot csináltam. Mi ez szép? De nem már. Ezután mit tetszünk? Nem tudom. Új. Valamit nyomjunk majd. Sima építős royale. Ez onnan hogy? Oh, Na hogy? mekkora kis talált. De- Úristen! Nem azt akartam elítelni amúgy, mondom, amin voltál. Ez ösztön volt, ez nem is az agyam csinálta, hanem csak így Szerintem. működött magától az ösztön. Fortnite. Everyday Fortnite. Srácok, mi a helyzet egyébként veletek a chatben? Hogy telik az őszi szünet? Már csak néhány nap van belőle hátra, de Új, rag le! élvezni. Főleg, hogy ilyen gyönyörű, szép őszi, nyári idő van. Nyári A őszi, módszereket tudok most. Vénasz ellened. anyagkora. Jaj. Most. Ez ilyen Peter. De már! Griffines nevetés. Prediction, figyelj, olyat prediktelek. Oh, nice. Hány pontod van? Ja, nem tudom, de nagyon vezetsz már elég, nagyon fos voltam, mint most. Ott van jobb felső sarokba. Mennyit ér? Minden. Minden. Oh, szép. Add el vissza. Prediction? De nem hiszem el, hogy megint nem találom. Ha eltalálnék a shotgun lövésemet, akkor én lennék. Nem tudom. Csézni kell, hogy jó legyen az aimed. Az nem csak sé elég. Nem Hát, Csével. zero build. jó az. De, De csébe Már amúgy leraktam, nincs amúgy is kb. mondom. Semmi, csak aimelés, úgyhogy... tényleg jó de gyakorlás. átmegyek a utcaimon. Na jó, még 15-ig. Menjünk, aztán nyomunk valami izét. Aha. Most van 14. Oh, Savage. Azért mert free buildeztem amúgy csak mondom. Az mit jelent? Azt, hogy csak építettem. Ja, Random. csak úgy izébe. Ilyen gyorsan. De mit csinál ez amúgy? Bugos kicsit amúgy, de mindegy. Aha, átlő a falamon. Úgy kell azt. Nem tudom, mit csinálunk 15 HP-vel amúgy. Na nyomunk izét. Miért nem jó az 1v1? Nekem az uncsi. Ment, hogy szeretem, de így ennyi elég nekem. Neked nem? Én azt nem hiszem, hogy nem tudok. Én engem ideges, nem tudok játszani. Azért nem izélek vele tajarázgom úgy soha. Annyira össze, hogy nem akarok játszani, mert... De biztosan valami akarnak, hogy rossz vagy. Szóval akkor próbáld megtalálni az okát, és... Úgyhogy rosszak hibányaim, és úgyse fogom átállítani, és nem leszek jó soha. Ez oka. Amúgy. Nem lehet 4-5 betit Magyarul tudod, hogy mi a baj, de nem vagy hajlódón rajta változtatni. Igen. Amúgy nem csak az. Nem tudod ítélni. Hát nem tudom, azért ezt ne felejtsd el, hogy ez egy videójáték. Tudom, de És nem az első célja az lenne, hogy jól érezd magad, és fanolj. Én nem érem magamat jól, nem vagyok jó benne, vagyis. Meg úgy, hogy Ja, találj benne valamit, amiben jó vagy. Semmi. Aztán a többi az megjönni fog Kempelésben idővel. jó vagyok.
Menjünk chase-ni, wingmanezni. Benne vagy? Hát. Én biztos, hogy nem csízek. Hackerekkel nem játszom. De nem egymás ellen. Egymás nem fog csízni. Pont azért Fortnite-ezem, hogy jobb legyek. Na menjünk valami izét. Royale-ét, jó? Vagy Rainbow, vagy bármi. Ez amúgy mi? Átlész az utcaimon. Ez mi? Savage. Na várj, olvasni kéne a chatet is. Ja jó, addig. Máté. Rücskös gőz. Üdv a streamben. Szurkolok, hogy valamikor vinnej nekem holnap templom. Jól van. Milyen templom? Tisztelem, Máté. És templomocska, jó az. Templom. Rücskös gőz. Őt láttad már a chaten? Nem. Én sem még, de jó neve. Egy gőz, ami rücskös. Közben Ez elmondolok érdekes. amúgy. Az jó én voltam úgy tényleg nagyon. Jaj, Szóval amúgy már majdnem. lehet, hogy vittelek a Fortnite-t, de nem fog semmit se játszani helyette. Keres valami gémet, amit tényleg élvezel is, mert hogyha nem élvezed, akkor a streamelésnek se lesz sok értelme. Vagy találj a Fortnite-ba valamit, amit élvezel. De ne legyél olyan tryhard, még alig van benne, nem tudom, néhány száz órád. De az már pont Csipa. elég. Hát de Csipa mester is megmondta, hogy 5000 órától kezdődik igazából a játék. És igaza is van ebben amúgy. Jó, akkor 5000-et fogok Fortnite-ozni. És aztán nem leszek Jó. jó, akkor Jó, most kezdődik, és izé... én most addig is kezdődik, haj- hogy számoltad ki? Ment, hogy izé, hogy... De a heti izé 3 percet játszok Fortnite-t, nem fogok 5000-re játszani. Tényleg már amúgy Hát ennyire grindolni fos. kell. Ojjajjaj! Az a baj, hogy nekem szerintem van több ezer órám Fortiba. Ez Vagy mi? lehet, hogy Fortiba nem, de ilyen FPS játékokban ötösen sok-sok. Ez egy aimből nagyon nagy előnnyel indulok. De a buildbe szerintem már egész jó vagy tényleg, csak az aimet kellene még Tudom, hogy ott klippelek még mindig, amit finomítani. mondom. Úgyhogy tehát hogy az aimet meg begyakorolod, akkor jól fog menni. Na, azt beleszét. Jó, éjjelre tudok émelni. Shotgun-nal tudok. Hát igen, ez teljesen másik közelre. Hogy Nagyon el- gyorsan, el- mint izé. Ó, Szép. Most. Hol vagy? feletted már eléggé. Mi? Azt hittem, hogy leestél. Az igen. Csinálok amúgy. HG-n van, azt hiszi. Jó, hogy épít. Mi? Hogy kerültél és mi lősz át a izémen padlón? Jó lenne a Fortnite ellen bugos amúgy. Jaj. Nice. Ez mit csinál amúgy? Miért nem tudom átalálni? Húszat kell lőjek, hogy ezért sevezzen. 10-et. Hát tényleg. Na, megyünk BR-ezni? Aha. Nem szereted a templomot, Máté?
Nem jó templom? Vagy unalmas? Nem tudok tripletezni. 8,5 óra. Azaz. Holnap már nyomni kell. Ez gagyi. Amúgy nagyon köszi a lájkokat az élőre. Most már 80 rajta. Nem rossz. Nice, Ranked nice. reloadozzunk, vagy nem tudom. Ez jó? Persze, bármi. Stumble guys. Biztos, Majd. hogy nem. Azért megpróbáltam. Olyan nehéz rágyőzni erre engem, aztán bölgezni, mint anyát, hogy adjon így játékidőt. Elkezdtem gyakorolni a klácsolást. Na, Egész jól megy. működik. Megnézem, mi van itt a dolgban. Máté kérdezi, mikor lesz a Brawl Stars hosszantanunk 8. rész. Jó, hogy kérdezed. A jövő héten mindenképpen kijön. Már elkezdtem megvágni, csak be kell fejezni. Aztán ki is fog jönni hamarosan. Azt mondanám, hogy szerintem legkésőbb csütörtökön, jövő csütörtökön, de ha jól haladok vele, akkor már hétfőn kettőn is kimehet. De jó az a kis Halloween-i Battle Bus. Ja. Hova landolunk? Tilted. Wow, oké. Ez nagyon komoly. Let's go. Fegyverem. Igen. Amúgy ide átjöhetsz, ez az egész épület az enyém, úgyhogy itt, hogyha tudsz ide jössz lootolni, mert Ja, van. eléggé meg tudjuk szedni magunkat. Én is meg vagyok, nem látok valami ember. Ja jó, akkor nem is jöttek olyan sokan most. Jött itt be, vagy mi ez? Van egy infantry. Meg egy kék pumpom. Nice, nice. Egy kék infantry. Az jó, az Sigma loot. Eléggé. Tartom Na hát megyek is vadászni. Húsz ember van itt a közelben, amúgy hallom, de jó. Hallja. Közben kempelnek a dizék tetején. Várjál? Itt látok valakit. 30-70. Tört a pajzsa. Egy knock. Jó, fel is adta. Egy 100. Nice. Egy emberre megyek rá. Nincs itt volt. Hol kempelt az ember? Ja, itt van. Feletted, kapott 37-et. Ketten vannak ott, Egy. majd rajtad, majd vigyázz. Azt látom. Meg a szembe 40. lévő házban is van egy csapat. Jövök feléd. Itt van rajtam az egyik. 46. 17. Megyek ki, mert én nem tudom, hol vagyok amúgy. Egy knock.
Hol van itt? Nem, hol vannak az emberek? Ez koronás volt amúgy. Még nem volt túl jó. Valahol van Mati? Abba a házban szerintem. Hol? Oda landolt, most megyek rá. 18 white. 39? Jönnek rá még mások. 40? Meghal. Nice. Ez a Öngyilkos lett. sideways rifle, ez jó? Vagy ez micsoda? Nem Tudod? tudom. Ez egy ember. Nem tudom, hogy mit csinál. Nagyon sok van. Mit csinálok amúgy? Itt alattam vannak, de nem tudom, hogy hol. Vannak valami. Ja. Két csapat is van ebben a Hát, házban, itt egyet. alattam. Nice. És itt fightolok. Van még egy. Majd lesz valahol valamerre. Nem tudom. Itt van felettem. 40. Na hol van mindenki? Ott látok egyet. 30, 70, 100. Vaj. Egy full boxol amúgy. De mindegy. 16 HP-mal. Valaki lesznipolt szépen. Meg nagyon jó ember van rajta. Az jó. Elrepültem. Itt van 20 ember mögöttem. Ő engem eléggé. Egy van, noki. 20 ember. Mi? Mögöttem is. Honnan jött ide ez az ember? Az ablakon kívül. Akkor én reloadolok. Ja, hogy itt meghaltál. Az baj. Fullbox? Ne! Hát ezt nem hiszem el. Most mit csináljak? Játjön a padlómon amúgy. Láttad? Ja. Nagyon ment a fullbox pedig. Most köszönöm, kvittelem a Fortnite-ot mindjárt. Hogy ki lesz benne, Máté? A lesz Fatal meg Sziki, ahogy segítenek pusolni a Jesse Rank 25-öt, meg még nem tudom, meglátom, hogy még mit teszek bele. Lehet, hogy lesz benne egy-két nézői game is. Az jó skin. Ezek így mennek is egymáshoz. Nézd, gyere ide, megtehetem a legrosszabb skint a játékban. Ez mi? Látod, akit lövök? Ez mi undorító egy skin? Nem olyan rossz, nem a legrosszabb, ennek sokkal rosszabb van. Szerintem rettenetes.
okés. Ez egy láma? Nem. Csak csaló. Lámának tetszett magát. Egyszer. Tényleg? Ha rajta van egy shotgunos ember amúgy. Egyszer nem találtam a kombatos MG-vel. Tényleg nem hiszem el amúgy. Elég unlucky. Nem laki, hanem aimem az lehetetlen rossz. Ja. Knockoltam egyet. Már fel. Találtam egy arany revolvert, Jó. de szürke amúgy, csak aranyos színe az mi. Ja, ez ilyen midaszos? Meghalok. Jó, köszönöm szépen. Nem működik, jó mindegy. Ez a skillünk a levegőbe. Van white az egyikbe ott. Rájuk is megyek. Várj, ezek tudnak építeni, miről nem volt szó. 100 white, tudsz itt segíteni? Mindjárt nincs semmi, de amúgy jó. Egyet knockoltam. Tedd, és akkor megyek a másikra, levadászom. Meglegyen a csapat kill. Itt van alattam valahol. 10 másodperc. Várj, hol van? Miért nem látom? Szerintem a épületben van alul, vagy hol? Na mindegy, most már gondolom reloadolt az emberünk. Egy knock. Még van 2 csapat amúgy. Jönnek rá. Hallom. Itt van bent. Szél. Amint émetlen émen volt amúgy. Itt vannak mindig, hogyha kell. Igen, csak ezt itt még nem lehet felvenni. Ugrik. Az embert már szerintem 3-szor megöltük kb. Itt van megint. Most ő knockolt engem. Vigyázz, megy rád. Itt van? Ott Jó. van, addig ne hajj meg. Még 5 másodperc. Szeretem. Jó, nice. Jó kis vissza. Ez hogy? Építsél lész is? Jó, amúgy menni kell, mert jön a kör. 30 fight. 30 HP-n. Mit kapott az emberünk? Azt. Meghalt? Azt se tudja, hogy melyik bolygón van, aha. Meghalt. A csapattársa meg valahol itt van. Ja, csak ennyire kellett bejönni a körből, az jó. Viszont majd megint menni kell. Itt vannak ketten rajtam, kellett volna velük fightolnom. Nem is sok HP-n van. Jó, elmenekültem.
sniperem. Ezek hol vannak amúgy? Nem tudom, jöttek rám, Ott de én vannak. menekülök. Van sniperük, én most nem tudok fightolni, jó? Jó. Tök messze vagyok. Nem van itt körbe mellett. Aha, Itt is van egy csapat, amelyre megyek. azt nem egy jobb. 200. Nice. Kösen. Remélem egyedül van. Koronás? Itt van a másik. Hallom. 30. Na, koronás. Ja. Jövök. Knock. Ne? Kösz. Jó sok HP van. Ja, de van egy medkitem, azzal behílelek. De nem hiszem, hogy ezt a csapatot még mindig nem tudtuk megölni, már 8-szor Mindjárt jön, nem? megöltük őket. Ja, de megöltük már 8 szerintem. killünk van. Ja igen, végre megvannak? Szerintem igen, mert én meg lesznájpoltam. Ja, jó. Tudsz majd adni minit? Aha. Akkor megérte. Ha végül sikerült őket megölni. De megéri, mert kapjuk a rank. Ja. Ja tényleg a killek is számítanak, ezt el is felejtettem. Nem van 0 Ott van egy csapat. Hol? Lesznájpolom. Ahol jelöltem tőlünk balra. Egy tört. Nice. Nem tudom, hogy amúgy. Nagyon vannak emberek. Ja. Aha. Honnan lő még? Az jó. Másik oldal, vi a sniper. Eléggé. Lesz. Véletlenül. Valaki ide repül ránk, nem? De. Aha, Itt van, valahol. hallom. Dead. Szép. Itt a csapattársra megyek rá. 50, tört pajzsa. 0 HP-s. Üldözöm. Elmenekül ilyen grapplerrel, meg hülyeségekkel. Mindegy. Itt van egy ember rajta. Knock. Osztalan, headshotot lőttem. Nice. Itt van valaki. Megöltem. Itt repül rám egy ember. 35 Na, rámegyek, jó? Jó. Olyan egy HP van még. Egy knock. Úgy, de elmiszteltem. Ezt nem hiszem, meg fog ölni. Jó, meghalt körbe. Nice. Ha nincs, mert hittem, de jól nem hittem. Adott. Módszerezve kell itt csinálni dolgokat. Na most akkor sok tévedünk egy párat. Mindjárt top 10 amúgy. Jaj.
tőlem balra fájtolnak. Van egy aranyi, ezért G3. Minőségi fajta. Ah, itt repül egy ember. Nice. 50. Nem, 27. az az ER, ezt nagyon szeretem. Hol van? Öltünk is van valaki, vigyész itt épít. Hát ezt megöltem egyszer. Figyelek rá. Ketten vannak amúgy, de Itt build fightolok éppen. én is amúgy, csak nem annyira. Egy dead. Nice. És nem tudom, aki fent vannak, azok nem biztos. A csapatás van Egy gold felettünk. Le kéne szedni ezt az egész, ezért fall damage-ben meghal. Túrjuk szét az épületeket, jó? Essen le. Jó, meg is van, mindjárt leesik szinten. Volt izéje, grapplerre. 9. Ja, de viszont reboots disable, az nagyon jó. Akkor az meg is van. Nézd, kinyitom ezt a cuccost itt. Oké. Splash. Jó. Van 6 sok vívem. Az Sniperem és jó shotgun. Maxos izé. Hol lőnek? Onnan lőnek. Nagyon lő. Oda repült valaki, ház tetején. És itt van valaki rajtam, szerintem ez egy szóló. Úristen, hogy találom? Ezt nem hiszem, hát ez mi? Be tudsz ide jönni? Szerintem itt van egy szóló. Ha de engem szétlőtt a Aha, itt van. Jövök. Dead. Hát engem meg szétlő a ház tetejéről, aki ott Hű. van. Ilyen van. Ja, azokkal vigyázz. Milyen grapplerje van? Ami jó fajta, nem? Valaki fogyhatatlan? Vagy nem? Hallod, milyen magasra építettek ott ezek a fogyatékosok? Ábí, tudod mit csináljunk? Az egy egész épületet lőjük ki. Kivárjál? Amúgy 80-at kapott ott az egyik. Mellé Még esett. behillelek egy kicsit. Ja, de van, mindegy, már amúgy is mennék kell. Mert nem ott lesz a kör. Jó. Hol vannak? Túr ide vigyázz. vannak? Leesett a földre az egyik. Hát ezt nem hiszem el. Túró Sancsi. Nem, Jön is ide. fejét. Tört a pajzsa. Valamit építek, valamit. Most már ők menekülnek. Milyen? Nagyon lőnek. Jön ide. Nem bajod. Hogy jöjjön. Ott mögöttünk. 23. Bementem a körbe, jó? Igen. Csak akkor... Csak én elmisszeltem a shotot. Na, Így. na jó, de én nem hiszem el. Nem baj. Ne! Ez mi? 9 HP. Na, ezért a bataljra árazom. De most miért? Ez tök fun. Csak meghaltam már 20-szor és 3 killem van. És? Összegy 3-7 killed van. Tudom. Wow. Ezek mondom, hogy csalnak amúgy. Ez csal, ez volt, aki a háztetéről szétőtt 20 Ja, ez militerre. eléggé aimbotosnak tűnt. Nem baj, GG. Engem fel is dob, gold 3-ba. Ezt nem hiszem el. Gold 396. Cső Ronaldo, mi a helyzet? Azért egy kell egy kis százalék. Cső.
Kell menni egyet, sajnos. Muszáj. Jó volt ez a game, én adtam. Minőségi. Megyünk megint Dusty-ba? Hát, Amúgy ez jó, ez a skin meg izé kombó, amiben vagy. Ez menő. ezt igazság. Nézd, itt egy ugyanolyan, mint én, de jó. Ja. És neki is az a weapon skinje, de jó, mint nekem. Na, ez egy lelki társamat megtaláltam. Szevasz! Mi, Uti? Mondjuk a pickaxe az neki menőbb, mint az enyém. Neked az nincs meg? Ez ingyenes. Tényleg? Vesztek van. Ez nincs meg nekem. Szar van. Na, let's go. Hova kell menni? Dusty. Most használod a kartámaszokat? Nem. Amúgy. Ezt esküszöm, hogyha Kicsit. átállsz, akkor sokkal jobb lesz az aimed. Csak hagyni kell néhány napot, hogy megszorg, aztán jobb lesz. Várj, hívtelón. Leszállok, aztán megnézem. Az igen. Három grapple és meg lehet csinálni dolgot. Na, itt vagyok, sorry. Most csak mi vagyunk Dusty-ban, nem? Igen. Na, akkor az jó csilles. Belútolgatunk. Nekem van lootam.
mindig van Epic Chest amúgy? Másodjára jövök ide Epic Chest. Wow. Hát kedvencem, hogy Epic minigun amúgy. Hol vagy te? Ő Látod? mögötted valamennyivel. Hallod itt a lövésket tőlünk igen. balra? Megyek arra én is. Hallottam. Aha, itt látom is őket. Majdnem tört. Nice. Megy rád az egyik 30. Tört. Szép, 19 vagy. Egyet. szép. Uram a másikat, az ott van alul. Jön rám. 30. Hátulra lövöm, jó? Oké. Tört. 20. Majd. Nok, nem mondod, hogy pont volt ide, pont leesett Ott a van egy- csapatás, akkor azt kapjuk Ez el mi? itt ránk esik az idióta. Az balond. Kábor visszajön a saját útjára. Nice, GG. Itt egy felülről lő valaki, aha. Tényleg. Nice, az headshot volt. Aha. Szép, szép, szép. A másikra. A revive-olja a csapattárs. Elment. De nem sikerült neki, elfélvezett végül. Kéne valami jól járni. Itt egy kék jó. Egy ilyen. infantry kéne. Van infantry vagy bármi? Nem annyira. Két ilyen kék ilyen. Van egy sniper. Sniper ember. Ott egy csapat. Szét túloldalán. Én nem is látom. És már a ház mögött vannak. Én se. Aha. Milyen? Itt van fent mögöttünk, nézd ott. 30-60. Szép, akkor a snipe. Nem mögében majdnem is sniper vagy ember. Nem Wow. majdnem, de ott volt. Hol repül az ember? Ó, innen hogy törtem odáig 200 Tényleg? méterre? Aha. Nice. Az igen. Sok idő volt, mire odaért. Uff. Előre kell lőni. Mamut vissza? Ja, nem mamut. Ura. Ott egy csapat, tőlünk jobbra. Kapott 50-et. Repül egy ember. Ezek a fák, ezek nem tudom. Vannak rajtam ketten. Jövök. Nézem mi van. Kés. Ott van alul. Jaja. 25. Egyed. Nice. A másik is itt van. Mögöttünk egy másik ember. Merre? Egy másik. Csapat. 20. Aha, itt megy el, az nagyon megy el. Egy full új csapat van itt szerintem másik. Ez elment nagyon. Jaja. Ki vagy, széttöröm és egy HP-ja van. Nagyon elment. Ide Rámegyek, itt jó? van. Várjál. Itt van valaki. Hány HP-ja van amúgy?
Sokan vannak hirtelen. Mindegy. Egyet Jövök. nokkoltam. Ott a csapattársa. 60 white. Ezt megpróbálom levadászni. Elsok vérzett. De hova? Ne, kisnipolt valaki. Fejbe lettem sniperolva. jó, hogy a fejed. Vigyázz, Tehát én- addig ne hallj meg. Úristen! Sok évezzel vagy valami. Ezek egy HP-ja valami. 30. Vágy. Na jó, rebootolok. Azt mondom, hogy bootolsz. Hát de így se lett volna időnk. Mondtam, hogy sok vézzel, mindegy. Még rajta rám jött 5-en. Hát ezt mondom, azért kell el sok vévezni. Nem azt mondom, hogy csak arra gondoltál egy emberre. Na jó, egy utolsó. Okay. De ne reloadot, rendes game inkább. Nekem mindegy. Várjál, neki választok valami jó kis pickaxe-et, meg izét. Millik hozzá. Hú, ez? Meg valami kis... Ez zölde? Persze. Zöldre kell állítsam az életet. Gyönyörűséges zöld. Kész. Várj, Izzel? Ott a pickaxe-et pillanat, keresel. Választok valami jót, igen. Na jó, hogy jó lesz. Milyen? Ráta. Milyen mutatom, ilyen kis... meg egy Most izét. mutathatod, de Redditbe. Mutatni nem lehet. Lobbyba. Na, most találtam meg mindent hozzá. Ez amúgy ilyen jó skin? Eddig nem is játszottam vele. Ja? De milyen menő? Én meg ebben a sztájában nem játszottam. Aurának, csak egyszer. Ez is jó pedig. Ez igen. Az igen. Az igen. Kedvencem a shotgun némem. Az jó. Jó. Aha. Remélem nem jön senki. Jön egy csapat. Jaja. Kettő, Sőt, nem három. is egy. 3.
Az jó lesz nagyon. Ez komoly. Ez itt egy kis káosz. Az jó, hogy rádámra repül egy ember. Hol van egy láda itt? Gyorsan. Jó, van egy retkes shotgunom, egy pump, ami 30-as övöz. Egyet knockoltam. Aha, 4-3. Hol van a láda? Nem vagyok, te is. Nem sok HP-ja. De ez, ott másik. Nice. Itt van fent 20 ember. Nem. No? Igen. Van még ilyen fűnyíró. Mi ez amúgy? Mert még sokan vannak. Feljövök. Jöjjel. Mi? Itt van. Ne! Meghaltam. Csináljak most. Elmenjek, vagy megöljem Nem tudom, magam. mindegy. Följön mindenki más. Az mi? Hol vannak? Hát ez nem annyira van. Jaj. Ennyi? Mit csinálom úgy? Jó úton. Ez olyan jó mobility. Nagyon jó. Egy téri úton. Gyors. Nice, köszi. Aranypám. Tényleg? Mit? Nem. David Kós. Szittem. Kós. Köszi. Annyira nem vagy szerencsés. De vagy ilyen szerencsés. Ehe. Azért néha neked is egész jól lakod. Jó. Ja, azt már jönnek rá amúgy. Ja, igen. Csak még egy kis lootot szerzek, mert nincs a legjobb. Ott vannak. Jó. Most már tudok jönni.
Oldalról lőnek. Az egy bot. Ah, jó. Azok viszont nem botok. Nem botok. Rájuk menjünk, vagy mi? Okés. 29 vágy, mi? Egy HP-s vagy. Nice. Hát Itt több ember van. 41. Hol van ez? 20... Nagyon egy HP van amúgy annak. Tudom. Ilyen Ezt nem megy. hiszem, hogy elmenekül az autóval ezt a... Úristen. Itt egy ember, várja már. Na mindegy. Mi van? Aha. Öljük meg a többieket, itt vannak még. Sok eltaláltam. Itt van, menekül. Nagyon van hét. menekülő vagy ilyen emberek. Tényleg hihetetlen ez a játék. Rálősz valakire, és egyből Na jó világ van, másik nem végére bírom. szalad. Megyek. Nem lehet ezt ellenem testvérem. Ja, ki megöl. De megöl. Amúgy nem viccelek. Jövök Ennyi? én is, mindjárt csak nincs mobilitim, semmi. Így. Mozgatja. Lekvittelt a csávó. Nekem meg nincs shotgunom, de nem baj. Megoldjuk izé. Az ez ellen nem fog shotgun nélkül megnyerni a fight. Ja, hát ezt látom. GG. Ez ölt meg az elején is engem. Igen? Ez a csávó, aha. Mi menekül? Hát kvitelni kell, nincs mese. Nem csak azért is fog Chapter 2-t Fortnite. lejátszani, aztán Csak kvitelni. azért fog Fortnite, mert nem leszek izé jó. Amúgy Reload, ez nekem tetszett. Szóval... Mennyit toltad meg? Meg volt szerintem az idő. Valószínűleg, ja. Na jó van akkor. Na jól van, akkor viszontlátás. Viszontlátásra.